Szia Zita, képzeld el, most itt vagyunk egy bonsai gardenben, Dalat mellett, ahova egyébként Grebbel, de robogóval jöttünk, úristen, az nagyon intenzív élmény volt, de nézd, most itt vannak mögöttem ilyen kis teás dolgok, de nem is ez a lényeg, hanem a másik oldal, mert ott vannak a bonszájok, nézd, ott van egy csomó bonszáj. Az ilyen kis ülőkék vannak, az ilyen ültem az előbb én is. És ott meg egy legyező van. Ott meg kergő van. És ott a háttérben ott van a sok bonsai, amit már megnéztünk, csak most megpihentünk egy kicsit, mert nagyon sok bonsai van. És közben megy a hullapelyhes télapok valamiért, ami kicsit furcsa, mert még csak október van.